Szóval mondom, hűlök. Abban a kommunista világban képzeld el, mikor valami nagy nehezen eszembe jutott, 1 évig nyugodtan mondhattam. Semmi nem változott. Most tévéhíradót megnézem, egyszerre mind a 8-at. Színes, változatos. Ne menjen el. Mást nem tud egyik sem mondani. Ne menjen el. El ne menjen. Húzom rajta 3-at, de ne menjen el. A rohadt anyád élvezetét azt szabályoz, ne az enyémet. Visszajövünk. Ne! Hát ahova ez az egész süllyedt, valami irgalmatlan. Mert ugye, amíg a szovjet tankok rabigájában sínylődtünk, néztük a szovjet filmeket, Kátya nem hátrál. És úgy indult minden szovjet film, hogy egy fiatal fiú meg egy lány, így fordultak be sallóval, kalapáccsal, hogy emberek, ki ez a szerszám? És 40 évig senki nem jelentkezett. Na de most már egész más. Szabadok vagyunk. NATO kezdve. És nézzük ezt a rengeteg cukrozott amerikai lila taknyot. Ott van ám jó film is, csak azt nem a csatlósok kapják. Azt szépen, pénzért. Hadd átkozódjak. Az is rohadjon meg. Az egész családjával együtt. Aki ide behoz még egy brazil sorozatot. Hát ilyet. José Don Padrafos. Ezt még lehet alul überolni, vagy? De hát, aki akarja, nézze. Amik itt vannak, hát barátok közt. Úgy látszik, ez egy ilyen fideszes családmodell. Ekkora idióta semmi szarházi kölök, már tripperes. Érted? És meg sorozatba is. Beszélni nem tudnak semmi, de Ez van. Hát aki akarja, az ezt nézi, világos. De ami közügy, a bemondók, meg úgy általában a televíziósok, 80%-a fogós műtétes, koraszülött, beszédhibás, idióta, barom. Következő a múltkorfja. Akarsz a munkatársunk lenni? Ez kancsalabb, mint a miniszterelnöki tanácsadó. Arra megyünk, amelyre nézünk. A vadászatnál kérdezik, már ne haragudjál, te oda lősz, ahova nézel? Akkor átülök a másik helyre. Na és várj, nincs még vége. Sürgősen adva jelentkezést. Nekem sikerült. Valami eszeveszett. Utkor jött egy nő, jól nézett ki. Ja Istenem, csak ne legyen beszédhibás. Megszólalt az időjárás jelentésben. Onnos kötcitálás. És a végén még rátette, hogy kikasság. Az Edusó Szilárd, az legalább nem beszédhibás. Igaz, annak meg valaki közelállónak meg kéne neki mondani, hogy időjárás jelentésről beszél. Szonetteket szaval. Én meg addig szarrázok. Hát nem? Múltkor megtörtént, képzeld el, így áll az érettségiző kabátba.
Azt mondja, de már idő van. Fizetni? Szilárd, de őszintén. Megtörtént. Meddig esik az eső? Földig. Csodák vannak. Eszeveszett. És kikérem magamnak, mert ugye ezek, hogy a frekvenciát megvette valami, akárki külföldi, nem is tudja, milyen országban van, de ő majd megmondja. Hát kikérem magamnak, hogy fél óránként elém küldjenek egy idióta menstruáló kurvát. Velence száraz, meleg érzés. Jó, hogy tettem be filmet. Hogy rohagy meg? Csak a nyeszlet cseggével jön előre, hogy nem ütött át. Gugolj rá a tükörre, te szerencsétlen! Azt meglátod. És ez a műsor. Eszméletlen. Meg szintén fiataloknak, figyeld, nyilván láttad a chips. Bébé. Fanta buli van, buli-buliba, Fantába. Töltsd le a logómat. Buli van. Itt emberek már nem születnek. Bébé. Olá, lelé, alá. Hogy rohagy meg? Na, képzeld el, buli van, és megérkezik a chips. Ez építő jellegű, fiataloknak kulturálisan. Na, a chips elmegy a buliba, majd megérkezik a mustár. Tények? Na most, a mustár a chipset kiviszi a folyosóra, ott szarrá kúrja. Ez van. Nem enyelegnek, adj neki. Na és a mustár kiviszi a chipset, és megjelenik a képernyő alján. És 9 hónap múlva jön a mustáros chips. Anyád mikor jön? Ezt megvárnám. Szóval valami eszméletlen, te. Eszméletlen. Vagy a másik. Sága semsomka. Hát aki ilyen beszédhibás, azzal miért nem azt mondatják be, hogy hurka? Abban nincs az a kurva S betű. Idősebbek emlékeznek még rá, Takács Mari, Varga József, 2 szuper bemondó volt. Értették a foglalkozásukat. Hát akkor egy ilyen mösz megszólalt volna, az ország fölbordult volna, hogy ezt vajon kibassza. Hát különben hogy kerülne be a tévébe? Egyetemről persze, bölcsészkar, indián szak. Hogy rohadjon le az egész minden. Jaj.